az Úristen őriz engem. Mert az ő zászlóját zengem, ő az áldás, ő a béke, nem a harcok istensége. Na, adjon Isten szép jó estét! Hát tudjátok-e, hogy én Tündérországba születtem, Erdélyországba, ahová jó Istenke teremtette a nagy hegyeket. Mutassátok mekkora a hegyeket. A szünetben nem mozogtátok ki magatokat, akkor most ügyesen. Völgyeket, s patakokat, s a jó Istenke lehelt oda finom, friss levegő, s nem felejtett oda potyantani székely embereket is, hogy legyen, akik bészívják azt a finom, friss levegőt. Ne maradjon csórén fenn az égen, mert akkor még megaszolódik, mint a zaszuszilvas, olyan csámcsogós lesz. Na hát engemet is oda teremtett a jó Istenke, s amikor kicsi gyármekecske voltam, csórélába sétálgattam a patak molytján, és addig sétálgattam, tapicskoltam, míg a csóré lábacskámat megcsipte a csihány. Úgy megcsipte a csihány, hogy úgy csiklintottam, hogy idáig futottam véle a lábacskáimmal, s két lábra állítottam a székely népmeséket. És járom velük a világot, Kárpát-medencét, és úgy szoktam mesélni, hogy gyermekeknek az iskolába, hogy Erdély ilyen, tártkarokkal várja az embereket. Így vannak a hegyek, és én idevalósi vagyok, ahol a szivácskén van, Sápsi Szent Györgyő. És addig jöttem, mentem, mesemondó lettem közben, és viszem a meséket, és Kárpátaljára is sokat viszem. Egyszer úgy megérintett Kárpátalján, többször is, de egyszer annyira, hogy írtam egy szendézetet. És akkor felolvasnám nektek, de ezt ülve írtam, úgyhogy ülve fogom felolvasni. És akkor egy dongócska is egy kicsit zümmögött közbe, amíg állította a hangot a jóistenke nekem, ide lenne becske. Íme egy emlékezésem Kárpátaljáról. Határon túl s határtalanul. Kárpátalja a szívem csücske, azokkal a ráncos utcáival, de az emberek nagy mosolyával egy csoda. Mesélni hívtak oda. Éppen Léváról siettem Beregszázba. Egyik határtól a másikra, egyiket átlépem, s már es a másikba léptem újra. Magyar népmese napja repít engem, mint a madarat a kútra, a tiszta forráshoz, az emberek lelkéhez. Kárpátalján az emberek lelke tetszik erősen, elvarázsol az arcuk, s ahogy élnek. Tudjátok, mi kevés pénzből élnek hozzánk képest, s hát még a nyugati világhoz ne es hasonlítsam. S méges, annyi, de annyi mosolygós embert látni ott, akik folyton jönnek, mennek, s beszélgetnek egymással. Mesebeli egy napot töltöttem ott, egy hétre is oda mennék, ha időm engedné, s minden nap egyet mesélnék, s minden nap kiülnék a korzóra kávézni, s nézném, hogy az emberek sűrögnek, forrognak a piacon, a portékák kínálata felett, s beszélgetnek egész nap az emberekkel. Vagy hallgatnám a jó ukrán-orosz, s magyar blúztes, s a kicsi koldus leánykáknak elmesélném a hajam ezüst hajszálainak a történetét.
Azt mondta egy kicsi barna szemű leányka nekem, hogy a maga hajában miért van fehér. Mondom neki mosolyogva, hogy az ezüst, s kérdi, akkor vasból van. Mondom neki, nem, ez tündérfonal, nézd, puha, mint a sejem. Nézett komolyan, s mondja akkor, ősz, s elsuhant. S mikor bent az iskolában meséltem, a mese után futottak oda a gyermekek hozzám, s mondták, hogy köszönik a mesét, s hogy erősen tetszett nekik. S egy kicsi szőke, apró kékszemű leányka megállt előttem, s mondja a szép ciril betűket, de nem értem, csak figyelem azt a kicsi száját, ahogy mozog, s szépen, mint egy csőrt, úgy tátogtatja, s rajzolja a finom betűket, amiket nem értek, de érzem, hogy szépet mond erősen. Ott volt egy nagymama éppen, s lefordította nekem. Tudjátok, mit mondott az a kicsi száj nekem? Azt, hogy köszönöm, hogy kereke világba jár a mesékkel, s elhozta nekünk is a mesét. Szívemből adtam egy csókot a homlokára, s ő elfutott ragyogó kicsi tündér szemeivel. S a nénik a piacon, ahogy árulják a kis portékájukat. Kinti piacáz, olyan spontán, a piac melletti piac. Az utcán sorban ki vannak állva, vagy kicsi székre ülve, vagy legugolva, s lábaiknál ott a földön egy pokrócocskán a tojás, a tej, a virág, a sajt, a gomba, a dió, a napraforgó, a kopasztottyúk, a fuszújka, az alma, a körte, a szőlő, a paradicsom, a hagyma, a fokhagyma, a murok, s mind-mind olyan kis halmocskákba lerakva, mintha a lelkük egy része lenne odatéve a lábaidhoz, hogy lehajolj hozzájuk, s felemeld a te lelkedhez, s jól elraktároz télire azt a sok zsebkendőnyi szeretetet, amit ők vigyázva termeltek, hogy megéljenek belőle. Bizsergett a város reggeltől estélig, s benne a magyarok magyar idő szerint élnek. Tartják az ukránt is, ha olyan hivatalos ügyet intéznek, de egymás közt maguk magyarok magyarországi időt tartanak. Kijev messze van, mondják. Olyan hűség az anyaországhoz, gondolom, s érzem is. Érzem, hogy otthon vagyok velük. Érzem az életnek a valós lépteit, a ráncosukat utakon is, ami nem zavar. Inkább botorkáluk, de szeretem, hogy az emberek a szemembe néznek, s szeretem, hogy oly sok tekintettel találkozok. Úgy megszerettem Beregszászt, határon túl van, s méges határtalan ragaszkodást érzek hozzá. Valami ősit, mesést, népem meséjét. Olyan jó íze van annak a világnak. Szeretem. Erősen szeretem. Isten áldja Kárpátalját, és Isten áldja egész Kárpát-medencét. Minket is. Köszönöm szépen. Az Úristen őriz engem, mert az ő zászlóját zengem. Ő az áldás, ő a béke, nem a harcok istensége.